Sziasztok, én Gerike vagyok, és elérkeztünk a Football Hate végigjátszásának a második részéhez. Én úgy mondom, hogy végigjátszás. Csinálnak a negyedik részében, második részében. És akkor vágjunk is bele. Az előző részben úgy volt, hogy 5 menetet játszottunk, úgyhogy 3 menetet játszottunk. De nem, hogy 3 meccset játszottunk, és abból megbírtunk nyerni belőle 2-t, és x-eltünk ezzel a Cristiano Gonzálezzel. Én amúgy nem szeretem ezeket bekapcsolva lenni, meg úgy szeretem, hogy nincs itt semmi, mert ugye ez akkor nem akadályozza. De mi az, hogy eső, meg fúj a szél is, akkor úgy rossz, meg hogyha 2-0-ra vezet, akkor a fanok, az a rajongók így elkezdenek dobálni ilyen kólás üvegekkel, és akkor belkábulsz. Akkor mehet is a második rész. Ja, az jó, az jó. Nem magamnak róla, hogy ön volt. Ez az 2-1. Na. Ez most nem ment be? Tovább, srác. Csak azt akarom nektek mondani, hogy ugye meg lesz a 20 feliratkozónk, és majd csinálunk annak egy ilyen kis külön kiadást. Lehet, hogy késni fog, de valahogy megoldjuk. Ugye azt mondja, nagy külön kiadás 20 feliratkozó, de nekünk ez is jó, mert jók. Na, tehát azt akartam mondani, hogy nekünk az is jó. Pár videóval 20 feliratkozó terjed, nekünk még az is jó. Nem akarunk lakik lenni, meg ilyenek, de majd lehet, hogy egyszer leszünk olyanok is. Még nem. Mondjuk, hogyha az is jó lenne, hogyha olyanok lennék, mit tudom én, a KD csapat, vagy valami ilyesmi. Mindegy. Folyadékos GP. Fú, ez... Most egybevettem ezt a részt a másikkal, és majd lehet, hogy még egyet össze fogok így venni. Na, ez a Cristiano González kifogott rajtunk. Az lesz, előre elmondom nektek, de a Facebook oldalon megtalálható. Facebook oldalon mindent megtalálhattok, és majd arra is nyomjátok egy lájkot. Na, Facebookon az a Facebookon kiírtuk már, hogy ha lesz a 100 feliratkozó, akkor veszünk olyan nagyon erős chipset, 3 darabot, és megesszük úgy egybeöntjük olyan izéset, a legerősebbet. Tudom, ez nem nagy kihívás, de megteszi. Nekünk megteszi, mert úgy jó. Jegyeztük. 2-1-re. És most jön Marouane csomagt. Vezetünk.
és majd fogunk majd kérdésekre is válaszolni. Csak először ahhoz még a 100 feliratkozónál még pluszban még azt csináljuk. Ezért meglepetés videó lesz, hogy majd kérdezünk, hogy írjatok kérdéseket YouTube-ra és Facebookra egyben. De ez még messze száll, ez még messze van. Tehát beszéljünk valami másról. Még mit csináltad tegnap? Mit csináltatok? Süliba voltam. Talán hazajöttem. Utána tanultam. Hát ezt is legyőztük, és most jön a Samoa Jahan. Szerintem jó kis játék, tehát nekem úgy tetszik. Mert ugye nem olyan hasonlít, az ember mind hasonlít. Most hasonlítanak az emberek is, minden. Tudjátok, hogy mi ugye nem vagyunk annyira profi videósok, lehet, hogy annyira profik, hanem rossz, hogy jó eszközeink sincsenek, meg minden. De majd javulunk, tehát YouTube partnerséget is majd vagy be kell állítani, és akkor majd az is mindent lehetővé tud tenni. Hát de szerintem még az is nagyon messze van. Vagy nem olyan messze, de más videósoknál ilyen jó high-tech technikával, hát ilyen jó cuccaik vannak, videókamerájuk, meg ilyenek. Mi csak olyan alapok vagyunk. Tehát mindenki egyszer az alapról kezdi, utána meg úgy lesznek a jók. Na. Visszanéztem a videót, és nem annyira laggoltam benne. Úgyhogy, amit mondtam, hogy laggolni fog, nem is laggoltam benne annyira én szerintem. De hát majd ti eldöntitek magatoknak. És itt is elmondom, leírtam a kommentbe az első résznél, hogy elrontottam, mert ugye azt mondtam, hogy Ibrahimovic-sal leszek, aztán nem volt egy kis vágás, kb. 10 másodperc, és azt el is felejtettem, hogy Ibrahimovic, aztán tudtam, hogy kivel legyek, azt utána meg Sánchezre lettem. Lehet, hogyha fel fog idegesíteni a játék, akkor majd lehet, hogy én is olyan leszek, mint itt tudom én. Lucky, amikor fifázik, mert... Ja, gyixeltem. Ezt utogrom. Bazd meg, kurva anyád, ott a faszapó gyépék. Bazd meg, ezek a sok gyépék, bazd meg, esküszöm. Geci. Rohadt. Nem, 40 perc, a kapufának kell lennie, 2 centire mennie kell a kaputól. Hú, ez már. Igen, igen, rápattan a falra, azt úgy bemegy. Gratulálok. Neked is. Ez is! Igen. Úristen, baszom. Na srácok, ez a videó ennyi lett.